2023. június 23. Megnézzük a meggyet, hogy milyen. Hát nem panaszkodom, az biztos. Sokaknak elment, de nekünk megcsíptük. Van rajta bőven. Egy út mellett vagyunk, azért ez a teherautó hangjai. Rengeteg végig. Papa, itt egy zöld cseresznye. A sárga papírok szépen működnek. Tele voltak. Tele vannak. Cseresznyelégy, különböző legyek. Itt vannak. Szépen. És itt egy születelő kis legényke. Tomika. Szia, kicsi. Hú, itt is a sárga papír. Keményen dolgozott. Kevesebb permetszer kell, nem szeretem a permetszert. Van itt is sok megkincsem. Van itt is lent. Azért a Monilia még mindig szedi áldozata, itt látszik. Látod, itt egy másik is. Itt több is van. De hát, nézed? Látod? Ott is a részek. De hát, mindent nem lehet permetezni agyon, mert azt nem szeretjük. Virágzáskor kötelező, akkor tudod leginkább megmenteni. Na, szedjünk akkor meggyet. Még nem mindet, csak amelyik jó sötét. Ennyi volt a megy.